Ez az. Úgy, tépd le. Hiányzik a hús. Ezt köszönhető magam. Úgy. Még. Nem. Ide. Nem viszi el a mama. Nem viszed ezt. Úgy, tépd le. Így kell húzni. Így. Lefelé húzd, Laruka. Lefele. Lefelé. Úgy, ügyes vagy. Ügyes, nagyon. Úgy. Ez a baba nagyon ügyes. Úgy. Na, itt is van. Húzd le, Így. Oki. Húzd le, kicsit. Úgy, tépd le. Na, Kristóf nálam ilyen ügyes. Dolgoztatnak? Még hol van? Még itt is, Lara. Majd ő bekenyelőz. Gyerek. Nem jött le, az bekenyel. Ezeket kell bekiszakadni. Azt nem kell. Egész más szag lesz majd itt. A festő nem alatta be van Köszönöm. Még itt, figyeld, Laruka. Lara. Lara, gyere ide, nézd, mit találtam. Lara. Nézd mekkora. Na? Ugye, így már nem dolgozok. Azt hagyjad.